Ez jó lesz. Mikor vettem egy... Mit találtál ott? Mi van ott amúgy? Mondd már, ne! Leadóztattam a falat egy picit, jó? Hát akkor a következő nótát küldenék nagyon sok szeretettel a Hátazsombornak, az ő drága szív családja születésnapja alkalmából. Fogod ezt a számot nagyon sok szeretettel. Amerre jársz, amerre mész, minden gangster téged néz. Nyugodj már meg, hát már megy a kocsi, látod? Megy. Kicsit gyorsan megy. Jaj! Na! Hát jöttünk a Dino-ba. Hát megjöttünk. Mert ez a maffia, maffia, maffia. Téged csombon ismer egész Európa. Dollárok, szerencsék, szép asszonyok. Isten áldja meg az egész családot. Ez a maffia, maffia, maffia. Mami! Dollárok, szerencsék, szép asszonyok. Mi a baj? Isten áldja meg az Mi a baj? Zsombor, amerre jársz, amerre mész, minden gangster téged néz. Irigykednek rád tőled, mindenki fél. Figyelj, ez nem lesz. Jön a zsombor hazafelé, az Tényleg olyan nagy volt. tavja, egy Audi Láttad? Nagy volt. kupé. Követik a lányok, bármerre mész, légy szerencsés. Ez a maffia, maffia, maffia. Téged csombon ismer egész Európa. Dollárok, szerencsék, szép asszonyok. Isten áldja meg az egész családot. Ez a maffia, maffia, maffia. Téged csombon ismer egész Európa. Dollárok, szerencsék, szép asszonyok. Isten áldja meg az egész családot. Alvilág itt éjszakán. Szép lesz. Ez a csel, ide akartam, hogy Ami leugrott. Jó. Jó napot! Ez volt csel. Ez volt a csel. Jó napot! Jó, ezt felejts. Azért jöttem, hogy horgászunk egy kicsit. Felejtsem el, igen, látod? Képzeld, de most nyomok egy end gombot,